Köszöntöm nézőnket, szervusztok! Ez itt az Olvasókör idei évadának harmadik adása. Beszélgető partnereim továbbra is Lengyel Imre Zsolt, illetve Sipos Balázs. Szervusztok! Szia! Hello! Szerintem azt már nem kell összefoglalnunk a nézőink számára, hogy miről szól az idei tematika, mert hogyha esetleg nem láttátok volna az előző adásokat, akkor nézzétek meg, és abból világos lesz. Inkább rögtön térjünk rá a két szerzőre, akit szövegeket válogattál a mostani adásba, Zsolt. Miért pont őket, kettőket választottad? Kérdezem először a Zsoltot, mert nekem van egy megfejtésem erre, de először szívesen meghallgatnám a te eredeti kurátori koncepciódat. Okay. Ugye Lukáccsal a tervek szerint fogunk még többször találkozni a tematikában, tehát több korszakát is látni fogjuk. Ugye nagyon fontos a Lukáccsal kapcsolatban, hogy sok több korszaka van, és ezek eltérnek egymástól, tehát nem érdemes összemosni őket. Tehát itt most fiatalkori szövegeit fogunk a mai alkalommal olvasni, tehát a 10-es évek első feléből származik minden szöveg, amit ma olvasunk. Ugye nagy különbség az eddigi szövegekhez képest, hogy akiket eddig olvastunk, mind ilyen különféle pulpitusokról mondták, amit mondtak, tehát akár egyetemi katedráról, akár a társasági elnöki székekből, tehát a mai órán két olyan hangot hallhatunk, akik nagyjából ugyanebben a korszakban, tehát a világháború, első világháború előtt és az első világháború legelején így a perifériáról kommentálták ezt a közeget. Tehát az egymás mellé rendelésüket ugye például az motiválja, hogy két olyan pályáról van szó, amik egy ponton nagyon élesen szembe kerülnek egymással, tehát Lukács a Tanácsköztársaság alatt töltött be pozíciót, utána Szabó Dezső az ellenforradalomnak volt fontos alakja, tehát ilyen értelemben egy teljesen egymással szemben álló figuraként képzelhetnénk el őket. Én azt gondolom, hogy ha ezeket a szövegeket megnézi valaki, akkor lehet azért talán, majd ez kiderül a megbeszélésből, hasonlóságokat is találni kettejük gondolatkörében, tehát ez volt a koncepció, hogy mi ez a közeg a 10-es évek első felében, amiből utána ezek a radikálisnak mondható irányok a 10-es évek második felében kibontakoznak Magyarországon. Te mit olvastál ki a két szerző egymás mellé rendeléséből, Balázs? Mind a kettőjüknél érvényesül egy nagyon erős individualizmus ellenesség, ami különböző szavak ellen folytatott hadjáratban ölt testet. Ezek a szavak egy azon hálózatot alkotnak, ilyen a felületesség, a hangulat, a szubjektivizmus, az erkölcstelenség, talán még bizonyos fokig a megrendülésre való képtelenség, a köznapiság, a heroizmusnak az elvétése, ilyesmik. Ezek azok, amit mind a ketten kritizálnak. Közös bennük az, hogy a kort, hogy úgy ismerik fel a kort, mint amiből kikapott valami fajta nagyság, vagy valami fajta egység, vagy valami fajta a megélésnek, a világ megélésének a képessége. Ez az, amit mind a ketten úgy érzem, hogy detektálnak, és mind a ketten olyasmiként tekintik a kultúrát, vagy inkább talán a művészetet, helyesebb lenne úgy fogalmazni, hogy a művészetet, mint ami ezt ki tudná javítani, mint ami valamiképpen forradalmasítani tudná a világot vagy az életet. Azt érdemes mögé képzelni alapvető kontextusként, ami néha el szokott sikkadni a századelős vitáknak a tárgyalásánál, hogy tényleg itt egy liberális korszakról, tehát alapvetően egy liberális keretrendszerről van szó az országban, tehát sokkal inkább, mint ezután 3/4 évszázadon keresztül bármikor, tehát hogy a kulturális szféra sokkal inkább magára volt hagyva, azt hiszem, mint bármikor később, tehát ilyen ideológikus irányítás szempontjából. Tehát hogy amikor az előző alkalommal is azt láttuk, hogy az Ignatus vitázik mondjuk a Bőti Zsolttal, tehát a Bőti Zsoltot sem kell úgy elképzelni, mint aki állami figura lett volna, vagy aki képviselte volna teljes erejével az állam hatalmát. Tehát, hogy itt talán ez a kontextus az hozzá tartozik, hogy mi a szerepe és mi a súlya a művészeteknek, vagy a kultúrának ebben a korban. Az viszont érdekelne, és most Balázs hozzád fordulok, hogyha megnézzük a Szabó Dezső szöveget, akkor valóban vannak olyan passzusok, amelyek
abszolút visszaköszönnek, nem csak a kor, nem tudom, jobboldali nyilvánosságában, hanem egyébként úgy a rendszerváltás óta, amennyire vissza tudok emlékezni rá, mindig is része volt a jobboldali retorikának. Viszont Lukács esetében sokkal inkább azt lehet látni, hogy meglepő, hogy az a pozíció, amit ő képvisel a 910-es évek elején, az mostanra gyakorlatilag abszolút képviselet nélkül van a magyar nyilvánosságban. Tehát az a mondjuk baloldali pozíció, amiből ő megszólal, az mostanra már egyáltalán nem ilyen formában alakul ki. Hogyan lehet feloldani ezt az esetleges ellentmondást, illetve mit lehet elmondani Lukácsnak a mostani, az 1910-es pozíciójáról, ahhoz a pozícióhoz képest, amit esetleg a nézőink jobban ismernek a később művei alapján? Igen, szerintem nem baloldali a pozíciója itt 1910-11-12-ben a Lukácsnak. Erről majd még beszéljünk bővebben, de talán ez a... Tehát ez az, ami a legváratlanabb lehet mindazoknak az olvasóknak a számára, akik már a fordulat utáni Lukácsot ismerik, akik a történelem és osztálytudat utáni Lukácsot ismerik, vagy őt várják, vagy ő felőle akarják olvasni ezeket a szövegeket. Ugyanakkor engem meg is lep, hogy azt mondod, hogy nem érzed folytonosnak vagy nagyhatásúnak ezeket az itt kifejtett lukácsi gondolatokat. Nekem az volt a benyomásom, ahogy elkezdtem olvasni, sokadjára ezeket a szövegeit, főleg a Levél a kísérletről, hogy Jézus Mária, ez a beszédmód az elkövetkező 70-80-90 évben döntő módon meghatározza a magyar irodalmon belüli esszéisztikának a beszédmódját. Olyannyira, hogy máig, hogyha az ember kinyit és figyelmesen olvas egy Tamás Gáspár Miklós cikket, akkor ott nagyon-nagyon hasonló alakzatokra bukkan, mint amiket a Lukács itt mozgósít, vagy akár, mint amiket a Lukács itt legelőször meghonosít a magyar kultúrában. Pontosítanád ezt? A legjobban szerintem abból lehet megérteni, hogy hogyan bírálja azt az esztétikai kultúrát, amit fölismerni, létrejönni, amit fölismerni véle az 1910-es évek elején. Azt mondja, ez az esztétikai kultúra, ami az egész világon az ő analízise szerint eluralkodott, ez egyfajta relativizmus, ami bár azt a látszatot kelti, hogy az egész világot a művészet hatotta át, és a művészet kezdte el a maga képére formálni, valójában teljesen művészetellenes, és csak egy hangulatot, mai szóval azt mondanánk, hogy egy dizájnt, egy ilyen ornamentikát, egy felületes ornamentikát, díszítményt rakott rá a világra, és pusztán az a célja, hogy élvezhetővé tegye a világot. Azért mondom, hogy mai szóval, azért mozgósítom itt a mai szót, ezt a dizájnt, mert a leírás az nagyon hasonlít arra, ahogyan a posztmodern fogják majd leírni a 80-as években. A posztmodern és a késő kapitalizmus híres leírásait előlegezi meg, amennyiben ott, mondom, a 80-90-es években magyarul is, angol száz területen is az lesz a bírálat, hogy a kapitalizmus mindent áruvá változtatott, és az egész világ egy nagy látványosság és egy nagy élvezeti cikk. És nagyjából ezt előlegezi meg a Lukács, és azok a fogalmak, mondom még egyszer, a hangulattól kezdve a szubjektivizmuson át, az értéktagadáson keresztül az élvezetig, amiket ő kipécéz, és amiket ő bírálni kezd, azok messze menőkig megegyeznek azokkal, szó szerint megegyeznek azokkal a fogalmakkal, amik alapján majd a 80-as éveknek a vége felé a Lukács iskola és Lukács óvoda majdani növendékei bírálni fogják a posztmodernt. Ezzel te egyetértesz? Abszolút. Én a másik oldalát akarnám egy kicsit problematizálni, hogy Szabó Dezsőt viszont tekinthetjük-e jobboldalinak ezekben a szövegeiben. Tehát az a pozíció, onnan ő megszólal, ő valamiképpen egy valamifajta szocialistának pozícionálja, azt hiszem, magát ezekben a szövegeiben, tehát azt hiszem az ő esetében sem ennyire magától értetődő a dolog, hogy ezt egy jobboldali figura szövegeként kell olvasni, amit itt elmond. Tehát azt hiszem, hogy igen, tehát egy ilyen szempontból kell, vagy ezért hangsúlyoztam azt, hogy nem érdemes a korszakokat egybe mosni. Igen. Annyiban valóban vannak szocialisztikus elemek a Szabónál, hogy nagyon erőteljesen hangsúlyozza például azt, hogy természetes, hogy bizonyos szociális hitekhez az alapdiszpozíciót a gazdasági okok adják meg, de magát az új társadalmi kialakulás előidézéséhez és megvédéséhez szükséges szociális hitet elsősorban az irodalom fejlesztés tartja fenn,
talán egyébként pontosabb, hogyha ma már társadalmi hitet mondunk, valószínűleg érthetőbb így a nézőink számára. Igen, vagy talán a társiasulásnak a hitét, hogy arról beszél, hogy egy olyan készséget fejleszt ki az irodalom, hogy bele tudjuk élni magunkat másoknak a helyzetébe, ezáltal empátiát tudjunk érezni egymással, és így valami fajta kötelék is létrejöhessen közöttünk. Érdekes ezt megnézni egyébként, érdekel, hogy mit gondoltok erről, hogy ez mennyiben más ez az irodalom funkció, mint a Bőtié, vagy a Gyulaié, ahol egy hagyománynak a továbbadása volt az alapérték, hogy ahhoz képest ez egy sokkal dinamikusabb valami, nem? Egy sokkal, talán még a hagyományról le is csatlakoztatható valami, egy funkcionálisabb feladat, amit rátestál az irodalomra. Nem? Tehát konkrétan egy képzés, egy jelen idejű képzése az embereknek, és nem az, hogy csak rájuk ruházunk valamit, ami már megvan, vagy ami már megképződött, mint hagyomány. Igen, szóval szerintem ez nagyon fontos, és tehát, hogy én úgy olvastam a Bőtit, hogy vannak talán ott is ebbe az irányba mutató jelecskék, de itt ugye ez az oldala válik kifejezetten hangsúlyosan, hogy az írónak valamit meg kell, ugye ő érez meg először valamit, ami készül, vagy lehetségessé válik talán ez a megfelelő kifejezés a világban, és ugye ezt ilyen kreatív módon kell létrehoznia, tehát olyan képviselhetővé tenni az egész társadalom számára, tehát itt egy tovább lépésről van szó nyilván, de azt hiszem, hogy nagyon, nagyon érdekes, hogy az alap probléma, mintha már a Bőtinél is valami nagyon hasonló lett volna. Tehát ugye amikor ő ezt a fajta irodalmat elkezdi népszerűsíteni, vagy felajánlja, hogy olyan legyen az irodalom, ami mindenkihez képes szólni, tehát hogy ott is ugye egy ilyen atomizálódás van a háttérben, tehát ugye erről beszél, vagy ez a sötét háttér, ami elé teszi, hogy annyira előre halad a specializálódás, hogy ott az a két fizikus csak egymással képes szót érteni, és hogy ugye ez egy olyan figura, ami a Lukásnál is, meg a Szabó Dezsőnél is előjön, hogy az individualizmus túlhalad az egészséges fokon, és ez válik problémássá. Tehát, hogy ilyen szempontból nyilván könnyű hozzá is kapcsolni ehhez. Nyilván az, hogy pontosan milyen feladatot szán az irodalomnak, igen, ez egy sokkal dinamikusabb felfogása, azt hiszem én is. És amíg analógiákat akarunk keresni a mostani korunkkal, akkor egyébként a képzési vonalon tovább menve Szabó Dezső maga elég élesen kritizálja az irodalmi kurrikulumot. Ugye konkrétan azt mondja, hogy a magyar irodalom a 19. századig inkább társadalmi tett, mint szép irodalom, sőt odáig megy, hogy azt mondja, a legnagyobb szociális nemzeti szempontból is aberráció ezzel az irodalommal egy évet lopni el a gyermekektől. Ami egyébként élesen egybecseng sok irodalomtanár, illetve különböző irodalmat tanító tanárembernek a meglátásával, mi szerint, hogy alapvetően elhibázott az irodalomoktatásunk. Mennyiben lehet igaznak tartani Szabó Dezső állítását, vagy mennyiben inkább egy politikai állítás ez a részről sem, mint mondjuk pedagógiai? Hogy az egész gondolatmenetet a Szabó Dezső egy ilyen pragmatista filozófiára építi fel tulajdonképpen, ahol ugye ez egy lábjegyzetben meg is jelenik, hogy mit ért igazság alatt, tehát igazság alatt azt érti, ami a leghasznosabb a közösség számára, tehát itt ugye ez a kiinduló tétel a... Hát egész oda, hogy a halálbüntetést hozza fel egy ilyen példának, hogy lehet ebben körülbelül egyáltalán bármifajta polémia. Igen, szóval hogy itt nyilván ez is innen van levezetve, hogy itt ugye ezek a egyéb szempontok, amik visszafogják a mai napig az emberek kezét azzal kapcsolatban, hogy megnyírbálják, vagy életszerűbbé tegyék, vagy életközelibbé tegyék, vagy élményszerűbbé tegyék ezek a népszerű kifejezések talán az iskolai tananyagot, tehát hogy ő ezeket eleve diszkreditálja, tehát hogy nem gondolja azt, hogy itt valami igaz képet kéne közvetíteni a magyar irodalomról, hanem valamit, ami használ a közösségnek, és ha az nem használ, akkor nyugodtan lehet a kukába dobni. Ez hogyan egyezteti ő ezt össze azzal, hogy közben elvárja, hogy legyen fajilag, nyelvileg és művészileg rendben lévő a hagyomány? Mert ez ugye azt feltételezné, hogy a hasznosságot mégiscsak fölülírja valamilyen nemzetiségi szempont. Nem? Miért írja fölül? Ezt nem értem.
Egyébként egyszer utal is rá konkrétan, azzal zárja a szöveget, csak most próbáltam előkeresni, és nem találtam, hogy milyen restanciái vannak egyébként. Igen, így mondja. Csak zárójelben kérdem, mit tett a magyar irodalom eddig, hogy szellemi közösséget, érzelmi érdekeket teremtsen a nemzetiségek és a magyar faj között? Tehát miközben, tehát ő kifejezetten kritikus azzal kapcsolatban, hogy nem tölti be az irodalom ezt a fajta ilyen inkluzív funkcióját. Igen. Igen, csak ott válik a dolog nehezen követhetővé, hogy mind a mellett a... tehát nem világos, hogy egy Petőfi vagy egy Arany, az miért nem alkalmas erre. Azon a régebbieket akarja kidobni. Aha. Az ugye azokat, amik... Hát mondjuk ki, Balassi, Csokonai és társai. Igen, tehát itt azt mondja, hogy itt annyira távol van a probléma horizontja ezeknek a szövegeknek, hogy ennek a megközelítése olyan mértékű, ilyen filológiai jellegű munkát követel meg a gyerekektől, hogy ezt ugye nem tudják közvetlenül visszavonatkoztatni a saját életükre, és hogy ilyen módon ilyen könyvkukacot gyártanak, vagy ezt közvetítik a gyerekek felé, hogy ilyen holt műveltséganyagként kell az irodalomhoz hozzáállniuk, vagy ez a megfelelő viszonyulás az irodalomhoz. Bocsi Zsolt, de azért az nagyon érdekes, hogy ez konkrétan 100 évvel, 110 évvel ezelőtt is már egy élő probléma volt. Vagy mennyire volt ez egyébként egy centrális problémája például az irodalmi közéletnek? Ez mennyire volt centrális, nem tudom én, diskurzus tárgya? Mert hogy ma ez határozza meg bizonyos értelemben egy bizonyos mesdjén belül az irodalomról való közbeszédet, azt gondolom a nézőink is érzékeli, de meglepő az, hogy 110 évvel ezelőtt is ezek a problémák már fölmerültek ilyen megközelítésben. Ez azt hiszem nem volt egy centrális probléma, tehát ez a Szabó Dezsének egy speciális problémája volt. Tehát ez a saját életében is egy életprobléma volt, tehát ő filológusként kezdte az életpályáját, és ugye itt ezt többször megírta ilyen különböző ilyen dramatizálással, hogy eljutott egy pontra az életében, ahol rájött, hogy elvesztegeti az életerejét azzal, hogy ezeket a tudományos dolgokat tanulmányozza, és hogy egyszer csak elégette az addig felgyűjtött céduláit, amiken dolgozott. Tehát ez ugye a saját életében is egy probléma volt, hogy hogyan tudja ő hasznossá tenni a saját életét. És ugye ez a későbbi szövegeiben is, mondjuk a Babits halálfiairól szóló kritikája nagyon érdekes. Ezt mindenkinek ajánlom, azt a szöveget, ott borzasztó viccesen parodizálja Babicsot, mint aki ennek az életformának a megtestesítője, aki csak az irodalom és az elidegenedett kultúra világában képes élni, és elveszik a valódi életproblémák között. Tehát, hogy ez nem volt egy centrális kérdés, azt hiszem, a korban, de a Szabó Dezső számára egy centrális kérdés volt, hogy hogyan nem megy ki az életerő az emberből. Tehát ez a vitális felfogás, ami fontos számára, hogy hogyan tud ereje lenni az ember életének. Hadd kérdezek valami mást is, vagy nyugodtan mondd. Még ehhez mondanék egy másik szempontot, hogy lehet, hogy a Petőfit is az Aranyt bent tartaná, viszont van egy másik aspektus, amivel bírálni kezdi az elmúlt 50-70-100 évnek az irodalmát, és ez is összecseng mai irodalmi hagyománybírálatokkal, vagy kánonbírálatokkal. Nevezetesen az, hogy azt mondja, hogy az irodalom vagy a kultúra mindenféle ideológiákat közvetít, ez az egyik fő vezérelve a magának az eszéjének, nem csak a gazdaság determinálja a tudatot, hanem a kultúra is, márpedig, hogyha olyan kultúrát tanítunk, amely mondjuk a feudális társadalom szerkezetet legitimálja, akkor azzal bemerevítjük azt a szerkezetet, annak ellenére, hogy a gazdasági alapjai annak a szerkezetnek már megváltoznak, vagy eltűnnek. És ennek jegyében marasztalja el Jókait, Jósikát, talán Kemény Zsigmondot, de hogy nagyon, nagyon fontos, vagy fontosnak tekintett 19. századi epikusokat. Azt mondja, hogy az általuk közvetített szerepmodellek, észjárások, karaktertípusok, akár Lukács Szavával világszemléletek, azok bebetonoznak olyan feudális habitusokat, vagy viselkedési mintákat, amiket már elvileg ki kéne söpörnünk, vagy amiket üdvöstennek is kisöpörnünk. Tehát van egy ilyen kánon, vagy hagyománykritikus vonása is, nem csak ez a vitális Nietzsche-i, amit teljes joggal hoztál fel és rekonstruáltál, ha jól érzem. Mondjátok, hogyha nem értetek ezzel egyet.
Igen, de nyilván itt ugyanez a szempont játékba jön, hogy nyilván nem írja felül a puszta esztétikai értéke ezeknek a szövegeknek a hasznosságának a hiányát, tehát a nincs, igen, persze, és nincs is, de ez szerintem nagyon fontos, hogy nincs is, nem is tulajdonít nekik esztétikai értéket, vagy nem merül föl, hogy van-e egy ilyen univerzális esztétikai norma, ami alapján a Jókainak a regényei világklasszisok lennének, vagy sem, hanem pusztán afelől nézi őket, hogy mit tesznek ezek a regények az olvasóval, vagy mit terjesztenek, milyen eszméket, viselkedésmintákat terjesztenek a társadalomban. Tehát ilyen vivő anyagokként vannak ezek a szövegek kezelve az ő beszédmódjában, ha jól értem. Igen. Tehát ez, bocsánat, egy mondat, tehát hogy ez egy azért egy nagyon alapvető gondolat a szövegében, tehát erről egy hosszú passzus szól, hogy ezt a fajta esztétikát le is kell építeni, tehát amiről egyébként beszélünk, amikor esztétikára gondolunk, hogy a puszta gyönyörködés, vagy az esztétikai értéke önmagában a szövegnek, tehát hogy ezt egy képtelenségnek gondolja, amit mindig csak egy ilyen nagyon vékony réteg képes egyáltalán észrevenni, és hogy itt azt mondja, hogy itt ennek a törpe kisebbségnek a nézőpontja van ráerőszakolva a többségre, és hogy ez nem célszerű, hogy így legyen. Tehát, hogy ezért magát, az esztétikát is támadja ebben a szövegben, vagy ezt a közkeletű felfogását. Én ehhez kapcsolódnék, hogy akkor hogyan működik nála konkrétan, ugye, tehát mindjárt felolvasok egy passzust az ő liberalizmus kritikájával kapcsolatban, és hogy igazából a romantikus irodalmat nem mint művészeti projektet támadja, hanem mint politikai problémát, nevezetesen, hogy elindította azt a fajta szegmentálódást és individualizálódást, ami végül egyébként az ő megfogalmazása szerint egy őrült, bűnos haláltánc a világháborúba torkolik bele, ami egy bekasszált tiszta nyereség. És úgy fogalmazott az egész folyamatot leírva, hogy megszületik az emberi elme egyik legtorzabb szülött, a liberális Isten. Ez az Isten borzasztóan alkalmas lehet arra, hogy valahol képviselővé válasszák, de milyen közösséget hoz létre, és milyen termű egységet ad neki. Tehát ami engem alapvetően érdekel, hogy hogyan küzd benne, és mik a legfontosabb küzdési pontjai annak, hogy egyszerre, igazából ő nem esztétikailag tartja problémásnak ezeket a szövegeket, hanem a politikai következményeket tartja problémásnak. Tehát, hogy beleolvasom, vagy kiolvasható ebből a szövegből az, hogy ő egyébként alapvetően akár még elismerőleg is tud ezen szövegeknek az esztétikai minőségéről szólni, csak mint politikai probléma, a politikai következmények jelentette probléma az, amivel ő nem tud megbarátkozni, és ami abszolút ilyen éles megnyilatkozásokat vált ki belőle. Szerintem nem tételezi, hogy ezek megközelíthetők vagy hozzáférhetők lennének ezek a szövegek puszta esztétikai képződményekként. Szerintem abból indul ki, hogy ezek a szövegek leválaszthatatlanok arról a történelmi, politikai, társadalmi, nevezzük akár, hogy folyamatsorról, amit beindítottak, vagy amiben beleágyazódtak. Tehát, hogy ennyiben lehet, hogy nem is érteni tehát, a kérdésedet. Tehát, hogy egyszerűen nem univerzális, nem történetileg meghatározott. Hát, hogy nem létezik az esztétikai megkülönböztetés, ami alapján kikülöníthető lenne a műalkotás a világból, amiben beleágyazódik. Szerintem ezt mondaná, szerintem ezzel dobná vissza a kérdésedet, hogy nem férhetünk hozzá magában való esztétikai tárgyként egy romantikus vershez sem. Az csak úgy létezik, mint ami egy történelmi társadalmi hatás összefüggésbe illeszkedik bele, mint ott egy ilyen életmegnyilvánulás. Ugye nagyon megfoghatatlan igazából ez a kártékonyság miben testesül meg, mert hogy igazából ezek azért nagyon elvont fogalmak, nagyon laza ecsetvonásokkal föl is kicsert folyamatok, hogy hogyan torkolik az egész egy világháború. Viszont van egy mondat, ami számomra nagyon árulkodó volt. Azt írta itt egy ponton, a legantiszociálisabb, leganarchikusabb szenvedély, a szerelem egy új természeti csodává, isteni revelációvá, vagy ha tetszik, isteni dagályoztatik, és így a morális reveláció forrása a szívnél is lentebb száll, mint hogyha itt arra utalna, hogy ez az egész egyfajta szexuális szabadosságot fog majd elhozni a kor viszonyai között, és mint hogyha ez a szexuális szabadosság lenne az igazi veszély, amit nem azonosít be direkten a szövegben, de még én ezt éreztem a legmegfoghatóbbnak, hogy igazából mi az, amiben ez az alázuhanás, amit ő eléggé képletesen leír, megfogható és tetten érhető. Jó, de közben azt mondja, hogy a világháborúban is megfogható és tetten érhető. Az is egy... nem. Te azt mondja... Nekem nagyon tetszik, hogy így olvasod ezt a passzust, de hát az egész gondolatmenet azért mégis az a brutális állítása, hogy ez a liberális individualizmus robbantotta ki a világháborút. Ami nyilván én azt hiszem, hogy ez szánja retorikai aduásznak,
Nem akarom félreolvasni a szöveget, de nem álságos egy picit egyébként a világháborúval szembeni kiállása, akkor, amikor egyébként a halálbüntetésben azt az álláspontot képviseli, hogy a közösségnek igenis joga van. Tehát a joga mindenképpen adott ahhoz, hogy például mondjuk ilyen kérdésekben is döntést hozzon, az más kérdés, hogy a halálbüntetés kívánatos-e vagy sem, hogy ő fogalmaz, de az, hogy joga lenne hozzá a közösségnek, azt mégis milyen alapon lehet ettől a közösségtől elvitatni? Joga ahhoz, hogy ne menjen háborúba? Hát, hogy ha egyébként joga van a halálbüntetésről dönteni, vagyis arról a közösségnek, hogy mely tagjait kívánja likvidálni, akkor felteszem, ebből következik az is, hogy a közösségnek joga van azt is eldönteni, hogy más közösségeket szintén likvidálni kíván, hiszen azok még csak nem is a saját közösségének a részei. A te kérdésedre szerintem a Szabó Dezső azt mondta volna, hogy ugye épp azokat kell halálbüntetésben részesíteni, akik a világháborút lehetővé tették volna. Tehát, hogy ő így rakta volna ezt a dolgot, hogy nyilván ez nem szolgálja a közösség érdekét, hogy lemészároltassák, vagy lemészárolják őket százezer és millió számra. Tehát, hogy a közösségnek épp az lett volna az érdeke, hogy azt a néhány deviáns egyént kiiktassa, akik ebbe a háborúságba taszították az egész társadalmat. Csak egy dolgot akartam idehozni, ami szerintem szintén nagyon izgalmas, vagy legalábbis érdekes egy olyan szerző tollából, akit ugye itt azt mondtátok, hogy ebben a korszakában még nem lehet jobboldaliként beazonosítani, de egyébként a jobboldali emlékezetpolitika abszolút a jobboldaliként azonosít be, és akkor innen is van egy nagyon jó, nagyon frappáns idézet tőle, így úgy fogalmaz, hogy Petőfi népdalai az okai annak, hogy most, mikor megszűnt a naív, romantikus felfogás a romlatlan népről, és a falut büdösnek és unalmasnak, a népet megrabolt részek bestiának látjuk, még mindig szakajtóval ömlenek a sárba hult pártás, elárverezett ökrös, anyasírhalmos, kosutapánkos népdalok. Hát élesen leszámol ezzel a fajta áromantizált, nem tudom én, vidék és faluképpel, azt nem mondhatjuk, hogy nem. Igen, és azt hiszem, hogy azért nincs egyébként, tehát azért nagyon nehéz a Szabó Dezső elhelyezni az emlékezetben, és azért nincs igazából kultusza szerintem, mert ugye ezt a diskurzust a világháború után is viszi azért tovább, tehát hogy egy nagyon rövid ellenforradalmi korszak után ugye a Horthy establishmentnek is nagyon kemény kritikusa volt, és ugye nagyjából erről a platformról, tehát ezt nagyon sokszor, rengeteg szövegben elmondta, hogy a két világháború között is ilyen szólamokkal és nacionalista pántlikákkal tudják le a nemzeti kérdést, miközben szociális politikát kéne folytatni, és valóban fel kéne emelni a magyar parasztságot. Tehát, hogy én azt hiszem, hogy nehéz, tehát ezért nem vállalja igazán senki a Szabó Dezsőt, vagy nem látom, hogy bárki konkrétan az ő folytatójának gondolná magát, mert tényleg a legváratlanabb kombinációkban tűnnek fel a gondolkodásában a radikális, szociális dolgok, ami ugyanakkor bármikor könnyen átjátszhat egy ilyen faji retorikában. Lukácsnak a diskurzusát is nagyon erősen szervezi a fegyelemnek, a rendnek, a forma rákényszerítésnek az imperatívusza. Nem abban a társadalmi értelemben, mint a Szabó Dezsőnél, hanem a személyes életnek, a személyes életvezetés keretei kialakításának az értelmében. Hogy akkor idézzük őt magát, úgy fogalmaz, a teljes szabadság a legirtózatosabb megkötöttség. Így van. És máshol pedig úgy fogalmaz, ezt is hadd olvasom ide föl, a művészet lényege a formálás, ellenállások leküzdése, ellenséges erők igába törése, egységet teremtés minden széthúzóból, egymásnak addig és rajta kívül örökre mélyen idegenből. A formálás az utolsó ítélet a dolgok felett. Olyan utolsó ítélet, amely megvált minden megválthatót, és isteni erőszakkal kényszeríti rá mindenre a megváltást. Ez az esztétikai kultúrában olvasható, és azt teszi helyre, amiről már beszéltem, hogy azt a félreértést teszi helyre, hogy az esztétikai kultúra az egész világot művészivé varázsolta volna. Éppen hogy nem, mert hogy könnyeddé, anarchikussá, érzéki látszássá vagy játékká, dizájnoltá tette. Látjuk, hogy a művészet az valami sokkal szigorúbb, fegyelmezettebb valami, de azt is látjuk, hogy ez a művészet bizonyos fokig a Szabó Dezsőre akár még kísértetiesen emlékeztető módon is egy ilyen vallásos beszédmóddal átitatva jelenik meg. Amikor a dogma szükségességéről beszél a Szabó Dezső, a disziplináris tagoltság szükségességéről beszél a Szabó Dezső, akkor nem annyira eltérő
fogalmiságot mozgósít, mint itt a Lukács. Ez az, ami engem borzasztóan érdekel, és ezt szerettem volna az előző felvetésedhez hozzáfűzni. Mit gondolunk erről, hogy ez az aszkétikus modell, ami a Lukácsnál egyszerre etika és esztétika, ez a nagyon erősen aszkétikus modell, ez miért ennyire ellenséges vajon mindenfajta élvezettel, szexualitással szemben? Ez az, ami engem borzasztóan érdekel, az is nagyon érdekel, hogy miért nincsen a Lukácsnak mindenáig valami jó erős feminista kritikája, vagy queer kritikája, hogy miért van az, hogy itt ugye csak felsorol körülbelül 2 millió filozófust és írót, de kizárólag fehér keresztény férfiakat sorol föl, meg a görögöket. Mindenféle deviancia, legyen az szexuális, etnikai, vallási kisebbség, az kiszorul, és egy ilyen nagyon keresztény aszkézisből kiemelkedő életvezetési modell van hihetetlenül fölülértékelve. És ez az, ide térek vissza folyamatosan, hogy ez az, ami érdekel, hogy mi az, ami ennyire, vajon mi az, ami ennyire kizárja, ennyire kiutasítja a Lukácsnak a művészet fogalmából és egyben etika fogalmából mindazt, ami szexuális, mindazt, ami perverz, mindazt, ami kisebbségi vagy más. Vannak rá magyarázataim, csak most szeretném előtte így feldobni nektek ezt a kérdést. Én egyébként pont egy másik mondatban találtam rejtélyezetten erre való utalást, csak valószínűleg annyira rejtélyezett, hogy ez valószínűleg inkább az én rávetítésem a szövegre sem, mint magának a szövegnek az állítása. De amikor azt mondja, hogy ami igazán mélyen a lélek, meg mélyik individuális, az messze túlmegy a pusztán individuálison, akkor ott szerintem fölveti ennek a lehetőségét, csak lehet ilyen szemérmesebb, nem tudom, ezer oka lehet, hogy végül is nem megy bele ilyen mélységek és nem ennyire explicit ennek a megfogalmazásával. De mi lenne ez az egyénen túlmutató? Nem tudom, de sok mindent bele tudok látni. Például? Hát például mondjuk azokat a fajta devianciákat, amiket te hiányolsz, vagy kifogásolsz, és amik nyilvánvalóan nem képezhetik, nem tudom én, a diskurzus normáknak így alapvetően a részét. Tehát, hogy ami mondjuk adott esetben kívül áll ezeken a normákon. Én bele tudom látni azt, hogy itt valami ilyesmire utal. Nekem az a benyomásom, hogy itt inkább valami misztikus élményre utal az ekkori Lukácsot ismerve, az ekkori diskurzusát ismerve. Tehát inkább itt inkább a középkori szerzetesek jelennek meg előtte, sem mint mindenféle deviánsok. Márhogy persze bizonyos értelemben egy ilyen polgáriasult, modernizált társadalomban. Tehát ez inkább valami immateriális, spirituális hivatkozás, sem mint valami fajta... Az egyénen túlmutatóra, én így értem, igen. Ez egy nagyon fontos mondat szerintem tényleg ennek a problémának a megértésével kapcsolatban, és azzal kapcsolatban is, hogy, tehát, hogy azt is, hogy mi a problémája ez a modernséggel, ugye a Lukács mindig oda lyukat ki, hogy a magányosság a probléma. Tehát, hogy az a nagy baj, hogy elszigeteli az egyéneket egymástól, és ez a tragikus magány, ami az egésznek a gyökere. Tehát én azt gondolom, hogy most ez nyilván nagyon vulgáris és pszichologizáló, de hogy a Lukácsnak egyszerűen ezek a dolgok hiányoztak a tapasztalatából. Tehát, hogy most ha pusztán életrajzilag is nézzük meg a dolgot, tehát, hogy itt ezeknek a szövegeknek az elkészültekor is ugye egy 20-as éveinek a közepén járó figuráról van szó, aki eddigre feldolgozta a modern dráma történetét egy kétkötetes monográfiában, megírt 2 kötetnyi esszét, stb. Stb. Tehát, hogyha a Szabó Dezsőnél itt a könyvek világában élésről beszéltünk, akkor szerintem a Lukácsnál ez abszolút egy releváns probléma, tehát, hogy ebből a perspektívából képes csak látni az életet. Tehát, hogy itt amikor megpróbál egy ellenpontot elképzelni, akkor látszik, hogy ez is olvasmányélmény, tehát, hogy itt a középkori misztikusok és az őskeresztényeknek a világa. Tehát ez az egyetlen olyan, amit ő ebből kilépésként el tud egyáltalán képzelni. Tehát, ez nagyon fontos, de ugyanakkor ezt ő maga is teoretizálja, amit mondasz, hogy ugye erről szól a Levél a kísérletről című szöveg, hogy mi az, hogy az ember könyvekből meríti az élményeit.
hogy amellett érve, vagy azt bontja ki a Lukács, hogy mit jelent az intellektuális élmény, vagy mit jelent ugye, ami egy ilyen oximoron, vagy egy ilyen ellentmondásos szerkezet, hogy mit jelent az az élmény, az a tapasztalat, amit nem a való életben szerzünk meg, hanem könyveken keresztül, és hogyan lehet azt érvényesíteni, hogyan lehet érvényre juttatni, hogyan lehet abból valódi tudást kiszűrni. Tehát ennyiben persze igazad van, csak ugyanakkor neki van valamilyen, hogy mondjam, megoldása is a saját maga számára, vagy magyarázata is a saját maga számára, annak érdekében, hogy az a fajta ellentételezés, ami a Szabó Dezsőnél megképződik, élet és művészet, vagy vitalitás és filológia között, az nála ne képződjön meg. Valami olyasmire utalsz, amikor a Lukács igen élesen ki kell a hangulat alapú művészet befogadás ellenében, és kifejezetten úgy fogalmaz, hogy például az igazán nagy impresszionisták annyiban nagyok igazán, amennyiben nem impresszionisták, amennyiben az elmélyedés művészei és ötleteik csak utak számukra a dolgok igazi megfogása felé, és szempontjaik csak eszközök egy egészet alkotás számára, és akkor erről még hosszan ír. Ugye itt a Kernstock Károly kiállítás pénzítója kapcsán írott felszólalásából ez egy idézet, hogy itt azt gondolod, hogy ami de ő törekedett, hogy valamilyen módon ezt az ilyen hangulat alapú művészet szemléletet ostorozza és kritika alá tegye, ezzel bizonyos értelemben az érzéki benyomások összességét is elvetette, és ilyen értelemben leredukálta a művészet felfogást és a művészet befogadást? Igen. Nagyon klassz, hogy felolvastad ezt a szakaszt. Írtó meglepő, hogy egy annyira brilliánsan művelt ember, mint a Lukács, az engem legalábbis mindig meglep, hogy mennyire zárt és érzéketlen volt a modern művészetnek egy nagyon nagy részével szemben. De az volt, mert ő nem elutatott. Hát annak, nagyon annak tűnik ebben, a Kernstockékat hogy a... Kernstockékat egyáltalán nem elítélőleg is... Őket nem, hát sőt, melléjük áll. De úgy, mint akik végre visszatérnek a dolgokhoz, mint akik végre újra nehézkedést, a súlyt, a dolgot magát célozzák meg, és nem ez az ornamentika, ez a felületesség, ez a design, nevezzük, ahogy akarjuk, van benne, mondja a Lukács, mint az impresszionistákban. Na most itt, amikor azt mondja, hogy mint nem az impresszionistákban, hát lehet, de hát azért mégis itt 60-70 évnyi festészetet rendel az impresszionizmus, a szövegében meglehetősen alulteoretizált fogalma alá, tehát úgy berendezi, nem tudom, Monétól Van Goghon át, nem tudom kiig, és magyar követőikig az akkor modern festészetet, és őket állítja ellentételező viszonyba. Igazából, hogyha megnézed a szöveget, akkor nem is Kernstock képekkel, hanem a Kernstocknak azzal a kiáltványával szemben. Tehát még csak nem is azt elemzi ki, hogy a Kernstock Károlynak ez meg amaz a festménye, az végre így meg úgy visszatért a dolgokhoz, jelentsen ez bármit, hanem hogy itt történt egy szóbeli kiállás egy másfajta művészet felfogás mellett, ami végre leszámol az ornamentikus, vagy pusztán ilyen tetszéskeltő művészettel. Hadd vigye még egy kicsit Lukácsot, és aztán Zsolt, te is csatlakozz be, de hogy bizonyos értelem azért itt megelőlegezi a spektákulum társadalmának kritikáját, és egyébként nagyon nehéz nem szimpatizálni mindazzal, amit megfogalmaz. Én pont ezt akarom problematizálni. Akkor csak egy idézetet is utána kérlek, hogy problematizált. Azt mondja, hogy a felületek művészete lett így minden, a felületeki, amik mögött nincsen semmi, amik nem jelentenek semmit, nem fejeznek ki semmit, csak vannak valahogy véletlenül és hatnak valahogyan, véletlenül akárhogyan, csak hassanak. Még egyet akkor ide, hadd olvassak föl. De pontosan ez az, amire azt mondom, hogy ezt a 80-as, 90-es évek magyar posztmodern kritikáját nézed, ezeket a mondatokat látod viszont. Uh-huh. Pontosan ugyanígy fogalmazzák meg, hogy mi a baj a kultúriparral, mi a baj a posztmodern irodalommal, posztmodern képzőművészettel, posztmodern építészettel. És ez egy igaztalan relativizmus. Kritika a te megfogalmazásod vagy felfogásod szerint? Ez egy igaztalan, pontatlan kritika? Igen. Szerintem ezek rossz Igen. Hogyha így nekem szegezed a kérdés, akkor azt mondom, hogy én nem használnám ezeket a megkülönböztetéseket, mondjuk felület és mélység, díszítmény és lényegi műalkotás, dolog és látszat között. Ezeket az ellentételezéseket én nem kedvelem, nincs itt most módunk kifejteni azt. De szerintem, bocsánat, kicsit, de menjünk bele, mert akkor mindenképpen oda jutunk el nyilván, hogy valami, tehát az a most leegyszerűsítve életlényeg, amiről Lukács egyébként végigír, hogy akkor az a te fölfogásod szerint igazából egy illúzió.
Nem használnám az illúzió szót, mert nem használnám a dolog és az illúzió szembeállítást. Oké, okay, akkor mit használnál? Én lecserélném ezt a fogalmiságot, amivel a Lukács dolgozik. Mire? Hát nincs itt mód ezt kifejteni. Hát erre mire cserélnem? De megpróbálom inkább, figyelj, hozok egy másik idézetet, és megpróbálom annak a margóján kifejteni. Ez az idézet ahhoz kapcsolódik, amit a Zsolt a magánnyal kapcsolatban felvetett, és talán te is tudod még itt bővíteni, amit azzal kapcsolatban mondtál. Azt mondja a Lukács az esztétikai kultúráról. Paradoxonokat kezd el sorolni. A kultúra egysége tehát meg lett volna, az egység hiánya. Megvolt a középpontja, a teljes periférikussága mindennek. Megvolt mindennek szimbolikussága, az, hogy semmi sem szimbolikus, hogy minden csak az, aminek átélése pillanatában látszik, de nincsen is sehol semmi, ami ennél talán több is lehetne. És megvolt a kultúrának a pusztán egyénin túlemelkedő volta, mert a kultúra lényegéhez tartozik, hogy közös kincse az embereknek, az, hogy nincsen semmi, ami az egyes ember pillanatain túlemelkedhetnék. Tehát paradoxonokat sorol, gúnyolja ezt a kultúrát. Megvolt a kapcsolat az emberek között, a teljes magányosság, a kapcsolat teljes hiánya. Ez az életművészet, az élet kielvezése csupán, nem a művészi alkotás, csak a művészi élvezés elveinek, helyesebben egy részüknek, az élettel szemben való alkalmazása. Ez az esztétikai kultúra alaphazugsága. Tehát pontosan ezt az atomizáltságot mondja, hogy az az egység, hogy nincs egység, az a közösség, hogy mindenki magányos. És ennyiben tényleg hát ez az ő modernség diagnózisa, hogy a nagy racionalizálásnak az lett a vége, hogy mindenki teljesen elszigetelődött egymástól, és semmiféle közösséget nem tud megélni, és ehhez szállítja az esztétikai kultúra, hogyan majd a posztmodern is szállítja az anyagot az emberek számára, hogy csak így élvezzenek a maguk zárt dobozaiban. És amikor én azt mondom, hogy ez a fajta kultúrkritika nekem nem tetszik, vagy nekem nem igazán rokonszenves alakzatokat, mozgósít és szembeállításokat érvényesít, akkor pontosan arra gondolok, hogy azt tud kivezetni ebből, ez egyenesen vezet afelé, amifelé a Lukácsnak ezek a szövegei is vezetnek, és amifelé bizonyos fokig az ő egész, hát a tízes években az ő szellemi fejlődése is vezetett, hogy akkor állítsunk ehelyett egy valamilyen heroizmust, valamilyen dogmatikus heroizmust ennek a helyére, ami majd etikai alapon végre újra súlyt fog kölcsönözni az embernek a tetteinek. És ez még valami hozzáfűzni valót enged az előzőekhez, hogy nem csak a középkori misztikusok az ő példái, hanem az esztétikai kultúrának a végén megjelenik Dosztojevszkijnek a neve, aki esetleg ismeri a Lukácsnak a híres fordulatát és az azt bejelentő szövegeket, az tudja, hogy ott is Dosztojevszkij szövegeken keresztül bizonyítja be azt, hogy a maga számára, hogy győzi meg magát arról, hogy igenis vállalni kell akár a gyilkosságot is ahhoz, hogy értékeket hozzunk létre, vagy visszaadjuk az életnek azt az értékét, amit ez a modern relativizmus elvett, és ez lesz majd az ő kommunista fordulatának az egyik ilyen horgonypontja, vagy alapérve. Szóval, hogy megjelenik a Dosztojevszkij, és megjelennek azok a Dosztojevszkij alakok, akik ezeket a nagyon heroikus tetteket képesek végrehajtani, megszenvedni ezeket legyen az a Raskolnikov, aki a gyilkosságot vállalja, vagy legyen az Iván Karamazov, aki belesorvald a maga intellektuális problémáiba. Tehát megjelennek ezek a figurák, mint egy előrejelezve azt, hogy mik azok a habituális mintázatok, amiket a Lukács önmaga számára irányadónak tekint, és amelyeknek az életvezetésén keresztül ő mint egy menekülő utat vél találni a relativista és amorális és züllött és csak élményközpontú társadalmi összvalóságból. És ez az, amitől én elzárkóznék. Ami a fordulatának a lényege, azt szerintem épp az,
hogy összecsúszik ez a két horizont, amiről beszéltet, a heroizmus és ez a társadalom ellenesség. Ugyan, ami ebben a szövegben, azt hiszem, hogy még külön van, és a Dosztojevszkij ebben a szövegben még szerintem mást jelent, mint amiről te beszélsz. Tehát ha megnézi az ember a Dosztojevszkij jegyzeteit, vagy a Balázs Béláról írott szövegeit, akit egy magyar Dosztojevszkijnek próbált beállítani, akkor az jön ki belőle, hogy ő ebben az időszakában még ezt látja a Dosztojevszkijben, amit az előbb felolvastál, tehát hogy ennek a bizonyítását, hogy az emberek ebben az elidegenedett társadalomban is sorsszerűen képesek egymásra találni. Tehát ugye neki ez tetszik a Dosztojevszkijben, ugye ezt hosszan taglalja, hogy ami a Dosztojevszkij politikai hibájának látszik, hogy nem motiváltak ezek a találkozások, nem életszerűek ezek a beszélgetések, hogy épp ez bizonyítja azt, hogy a Dosztojevszkij rájött arra, hogy van egy magasabb szint is a szociális szintnél, a lélekvalóságnak a szintje, ezt mondja a Lukács róla. Tehát ahol az emberek lélektől lélekig közvetlen kapcsolatban tudnak lépni egymástól. Tehát ez nagyjából ez a gondolat, amiről itt beszél, hogy amikor eljutunk az individualitásnak egy olyan mély szintjére, tehát olyan mély munkát végzünk magunkon, hogy akkor kibukkanunk, vagy felbukkanunk az univerzálisnál, és hirtelen kapcsolatba tudunk lépni egymással. Tehát, hogy ez ilyen értelemben heroizmus, azt hiszem, hogy egy teljesen rossz világ közepette, mégis tudnak esetileg kapcsolatok létesülni emberek között. Ugye ennek a szövegnek a vége nagyjából az, hogy példaadó életet kell élni, és ez tud mások számára ilyen világító toronyként működni, bele tudnak kapaszkodni. De bocsánat, csak még annyit, hogy nagyon fontos, hogy megvan itt is a másik szál, ami úgy itt a proletárok képviselik, akiktől ugye ezt várja, hogy jöjjenek és pusztítsák el ezt az egész világot. Tehát ez az elvárása a Lukásnak a proletárokkal szemben. És az a problémája, hogy úgy látszik, hogy nem. Igen, tehát nem a korabeli szociáldemokráciát vagy szociáldemokratákat túl puhának gondolja ehhez, és ez nem tetszik neki, mert ugye azt mondja, hogy az egész kultúrát a földig kéne rombolni, és akkor lenne jó. Tehát hogy szerintem, amit te felvetettél, az innen érthető meg, hogy neki ez a félelme, tehát hogy onnantól, hogy az egész világot rossznak gondolja, ez a félelme, hogyha bármi ezen a világon belül talál bármit, ami jó, vagy olyan módon deviáns, hogy opponálja a fennálló rendet, akkor valamiképpen cinkosává válik ennek a világnak. Tehát, hogy itt ebbe a sarokba szorítja bele magát, hogy csak a teljes pusztulást tudja elképzelni, és minden mást megalkuvásnak gondol ehhez képest. Tehát ez a két dolog marad, a reménykedés a kultúra teljes pusztulásában, és önmagunk heroikus megalkotása. És azt hiszem, hogy ez a fordulat, amikor összekapcsolja ezt a kettőt, hogy ez lesz a heroikusság, hogy részt vegyünk a világ pusztításában, vagy lerombolásában. Úgy fogalmaz, nem volt talán idő, amelyben a kultúra számára számba jövő emberek oly nagy részénél oly keveset jelentett volna a művészet, mint ma. Valami mélyen szakmaszerű van a művészet mai hatásaiban. Írók számára írnak az írók, és festők festenek a festőnek, legfeljebb félmaradt íróknak és festőknek. Mert mondani valójuk alig van, sőt tudatos büszkeséggel utasítják el maguktól, csak szakember élvezheti igazán értékeiket. Igen, itt a szöveg elején csinálja azt a megkülönböztetést, hogy vannak a szakemberek és vannak az esztétek, és aztán az egész szöveg leépíti ezt a megkülönböztetést, azt mondja, hogy pont az a probléma ezzel az esztétikai kultúrával, hogy a művészetre is visszahatott ez az egyetemes dilettantizmus, és hogy pont magába záródtak a művészettel szakemberesült a művészet is, paradox módon dilettáns szakemberek jöttek létre, akik csak egymásnak írják a dolgaikat, és teljesen kivonva mindenféle olyan életvalóságból a művészetet, amiben az megszólíthatna másokat. Igazából nála az esztétikai az a mesterkélt szinonimája. Inkább a kultúra, szerintem. Hát az esztétikai kultúra így egyben az a mesterkélt, az a hangulatkeltő vagy élményközpontú. És azzal van szembeállítva az igazi művészet, csak az igazi művészet, mondom, az meg elsilányosult azáltal, hogy azt is csak szakemberek állítják elő, ugyanolyan szakemberek, mint akik mindenféle egyéb árucikkeket állítanak elő.
és épp ezért az a lényegiség, az a lélek hiányzik az ő műalkotásaikból, ami a nem szakemberek, hanem művészek által előállított kulturális képződményekben még megvolt. És akkor ti olvasatotok szerint egyébként Lukácsnak mi a magyarázattal, hogy miért alakul ki ez a fajta technokrata művészet felfogás? Erről szól az egész. Tehát én azt hangsúlyoznám kiinduló pontként, hogy arra nagyon érdemes azért emlékezni, hogy 1910-ben járunk. Tehát ezek ugyanazok az évek, amit a magyar irodalomtörténet ugye a nyugat indulásához szokott kötni, ahol ugye pont az autonómia egy ilyen fetisizált fogalom. Tehát, hogy a nyugat, mint az irodalom vagy a művészet autonómiájának a kivívója, tehát ami végre leveti ezeket a társadalmi terheket a művészetről, és segít neki felszabadulni. És ugye nagyon érdekes szerintem, hogy a Lukács ugyanezekben az években azt mondja, hogy ez nem csak hogy megvalósult, hanem már túl is jutott az optimális ponton. Tehát, hogy annyira önállóvá vált a művészet, hogy ez már a kevesek szakmai problémájává vált, és elvesztette minden vonatkozását a társadalommal kapcsolatban. Tehát, hogy itt nagyon érdekes ezeknek a perspektíváknak a különbözősége, azt hiszem. Itt, amit meg a keletkezéséről elmond, az ugye nagyon érdekes, hogy tényleg azt, tehát, hogy itt a levezetés abszolút a művészetből látszik kiindulni. Tehát, hogy ellentétben azzal, amit Lukács később próbált csinálni, itt ugye nem sok nyoma van annak, hogy a társadalmi struktúrát valamiképpen figyelembe venni ezzel kapcsolatban. Tehát azt mondja, hogy a művészettel való viszony, a művészethez való viszony az, ami eluralkodott az egész világon. Tehát megmarad abszolút értéknek a régi művészet, az igazi művészet, legyen az a Kernstock Károlynál egy újra értelmezett valami, vagy legyen a Lukács személyes kánonjából felsorolt íróknak, költőknek, színházcsinálóknak a művészete. Nagyon nehéz szerintem eldönteni, hogy mit gondol, mert ez a két szöveg sem ugyanezt mondja erről. Tehát az utak elváltak, mint a tényleg azt mondaná, hogy jó, hogy jött Kernstock Károly és barátai, mert ők képesek a művészetükkel újra alapozni valamilyen jó kultúrát, de a másik szöveg azt mondja, hogy ezt nem lehet várni a művészettől, hogy majd ő megoldja a világ bajait, tehát hogy ezt a művészettel csak az egyéni heroizmusig lehet eljutni, tehát hogy megalkotjuk saját magunkat, és ezzel ugye ez úgy csinálunk, mintha ugye erre a kategóriára fut ki a szöveg, hogy úgy csinálunk, mintha valódi kultúrában élnénk, de hogy ugye ott a másik szövegben a megoldás csak a proletároktól jöhet, akik földig rombolják ezt a kultúrát, tehát hogy ott ki is zárja ezt a lehetőséget, hogy a kultúra meg tudná váltani az emberiséget. És nagyon érdekes, hogy ebben nem ért egyet önmagával, azt hiszem, hogy mi is a művészet, tehát hogy mennyit lehet várni a művészettől. De szerintem az lehet itt a különbség, hogy a Levél a kísérletről-ben a személyes megváltásról beszél. Nem ott szóba se kerül a világnak vagy a kollektívának a megváltása, azt viszont elvárhatónak tartja abban a szövegben legalábbis a művészettől, hogy egy személyes megváltáshoz elvezessen. Hiszen ez a Levél a kísérletről alaptémája az esszé, mint műfaj tematizálásának a fő eljárása, hogy hogyan lehetséges műalkotásokból olyan tartalmakat kinyerni, kivonni, olyan formákat kinyerni a műalkotásokból, amelyek a kritikust valamifajta személyes megváltáshoz elvezetik. Vagy amik, hogy ilyen Kierkegaardian fogalmazzunk, aki itt ennek az egész a Lukács ekkori korszakának az egyik, valószínűleg az egyik fő gondolkodói autoritása, a dán filozófus Søren Kierkegaard, hogy hogyan lehet megcsinálni az esztétikaiból az etikaiba átvezető ugrást szövegek értelmezésén keresztül. És ugye azt mondja, hogy a művész az sorsot formál, a kritikus viszont formát hoz létre, olyan formát, amiben megvalósulhat a léleknek és a formának az egysége. Ugye a lélek és formák a magának a kötetnek. A Lukács kötetének is a címe, amiben ezek a szövegek olvashatók voltak 910-ben, amikor megjelentek. Tehát, hogy én azt mondanám, hogy ez is egy lényeges különbség, és nem azok a szövegek, amiket olvastunk, ezt nem hidalják át, hogy a Levél a kísérletről
az azt kérdezi, hogy az egyén számára mit jelent a művészet, vagy mit jelenthet, hogyan használhatja az egyén a művészetet, míg az esztétikai kultúra már valóban arról beszél, amit te is mondasz, hogy, hogy a kollektíva számára milyen cselekvési teret nyit, vagy nem nyit meg a művészet. De az igazi ellenpont szerintem a harmadik szöveg, az utak elváltak, ahol a, ahol a végén ugye ezt olvassuk, hogy a csendet hozó művészet hadüzenetet jelent és élet-halál harcot, a rendnek ez a művészet el kell, hogy pusztítson minden szenzáció és hangulatanarchiát, hadüzenet ennek a művészetnek puszta megjelenése és létezése, hadüzenet minden impresszionizmusnak, minden szenzációnak és hangulatnak, minden rendetlenségnek és értékek tagadásának. Tehát, hogy itt mintha a művészet mégis képes, tehát hogy lenne egy ilyen hatása, tehát azzal, hogy kirakják azokat a képeket a falra, ott mégis lenne egy ilyen hatás. Tehát, hogy nagyon-nagyon tág spektrumon mozog ez a három egy időben keletkezett. Hát és annyira különös, hogy az avantgárdokkal szemben pedig ugye közismert a Lukácsnak mindenféle írtózása. Ekkor már a szupramatistáknak vagy a futuristáknak a képei, amiket a Lukács sosem dicsérne így föl. Vagy olyan radikálisabb avantgárd mozgalmaknak a kiáltványai, amelyek tényleg a világ felégetését tűzik ki célul. A Kernstock Károly azért sehol nem mondja azt, vagy nem festi azt, hogy itt elpusztítjuk az egész, az emberiség egész kultúráját. Miközben ugyanekkor már vannak olyan avantgárd irányzatok, amik ezt mondják, de azok mellé a Lukács sosem áll oda. Igen, szóval itt egy más perspektíva van. Tehát itt azt mondja, hogy a Kernstock Károly és barátai vastag vonalakat húznak, Nem maszatolnak, nem illúzionisták, nem a látványt akarják megörökíteni, hanem a dolgok ideáit, tehát hogy ezzel közvetítik azt, hogy lényege van a dolgoknak, és ezzel visszaemelik ezt a perspektívát a világba, hogy vannak lényegei a dolgoknak, és itt mintha hinne abban, hogy ez elég, tehát hogy ezzel, hogy valaki megmutatja, hogy nem csak látszatok vannak a világban, akkor hirtelen elindul egy más irányba a világ. Tehát, hogy itt mintha ezt mondaná, hogy mégsem kell felgyújtani mindent, mert elég, hogyha megfelelő vagy jófajta művészetet csinálunk, és aztán a következő lapozunk egyet, és kiderül, hogy ez nem elég semmire, hanem csak az elég, hogyha mindent felégettünk. Szóval nagyon, nagyon furcsa, hogy ő sem, tehát dilemmái vannak nyilván ezzel kapcsolatban. És amit mondasz, azt majd talán eljutunk odáig, de nagyon érdekes, hogy Kassáknak milyen fontos ez a szöveg, tehát az utak elváltak, hogy milyen sok formában írja később újra a saját avantgárd művészetének a legitimálására ezeket a szóképeket, ezt az impresszizmus ellenességet például, tehát hogy tehát hogy fel lehet erre valóban használni, de addigra a Lukács nagyon messze eltávolodik ettől. Van-e bármi más, amit nem említettünk, és szeretnétek még, hogy elhangozzon az adásban? Órákon át lehetne beszélgetni ezekről a szövegekről, tehát itt a Levél a kísérletről, az szerintem a 20. századi magyar esszéisztikának az egyik remek műve, minden iszonyatos ellentmondásával és a mi diskurzusunktól való távoliságának az ellenére, vagy éppen azért. Óriási hatású szöveg, aminek a már felsoroltak mellett, mondjuk tehát beszéltem erről a posztmodern kritikáról, meg hogy milyen szerzőkre hatott nagyon erősen a Lukácsnak, az ekkori Lukács, hát még egy millió egyéb szöveget lehetne felsorolni, amik szerintem elképzelhetetlenek a 70-es, 80-as, 90-es évek magyar irodalom értésében a Lélek és a formák kötet nélkül, de specifikusan a Levél a kísérletről nélkül is. Most csak a leghíresebbet mondva, Balassa Péternek a halálnaplója lesz az, ami szerintem ezt így a legizgalmasabban továbbírja, vagy kitágítja ezeket a lukácsi dilemmákat élet és művészet, vagy sors és forma között. De ugyanígy a Tandori Dezsőnek a 70-es, 80-es évekbeli esszéisztikája ezek körül, a kérdések körül forog, ami nem is annyira véletlen, mert a Tandori is fordított Lukácsot. Lukácsnak nem ezt a kötetét, hanem mondjuk a Történelmi és Osztálytudatot. Tamás Gáspár Miklósnak a 80-es évekbeli esszéisztikája abszolút.
De szerintem még olyan lehet távolinak tűnő szerzőkön is kimutatható ennek a szövegnek, vagy ezeknek a Lukács szövegeknek a hatása, mint az Eszterházi Péter. Szóval, hogy itt persze most itt nem fogunk tudni tovább menni itt, ezeknek a Lukács által felrakott problémáknak, ellentételezéseknek az analízisében, csak azért szerettem volna egy ilyen szólamot kivágni, hogy itt nyomatékosítsuk, hogy egy iszonyatosan fontos és nagyon nehezen kimeríthető szövegről van szó, ami a 20. századi magyar esszéirodalom fejlődésében vagy alakulás folyamatában abszolút kulcsfontosságú szerintem. És még egyet hadd emeljek ki, hogy az a váltás azért nagyon szembetűnő és nagyon fontos szerintem, hogy itt a Lukács kérdés nélkül, magyarázat nélkül szakít azzal a beszédmóddal, ami a kultúrát egy nemzeti lényekhez kötné hozzá. Tehát nagyon univerzalisztikus az az embermodell, amiről beszél, univerzalisztikus az az etika, univerzalisztikus az a kultúrfelfogás, amiről beszél. Nyilván azért, mert főleg a német idealizmusból, meg a német romantikából veszi a saját modelljeit, kultúra fogalmát, és általában a művészet fogalmát, meg a témáit. De hogy ez is egy olyan nagyon, nagyon erős szakítás azzal, amit itt az eddig olvasott szövegekben tapasztaltunk, azzal a beszédmóddal, ami kizárólag egy nemzeti hagyomány folytonosságnak a részeként tudja elgondolni, hogy mi az irodalom, vagy mi a kultúrának a funkciója. Ezeket. Mit fogunk olvasni legközelebb? Ugye az egyik szövegben Lukács tesz egy utalást arra, hogy milyen is az ő korának a munkás kultúrája, vagy mennyiben nem elég radikálisak, hogyan nem gondolkodnak elég radikálisan szerinte a proletárok. Úgyhogy ehhez kapcsolódik a következő témánk, ami nagyjából ezekből az évekből néz meg egy vitát Szabó Ervin és Brestovszky Ernő között, ami a proletár költészet lehetőségeiről, vagy miben létéről szól. Tehát ilyen módon kapcsolódik ez a szöveghez, hogy ezt tudjuk talán körüljárni, hogy hogyan gondolkoztak a munkás esztétika lehetőségeiről a korszakban. Ez is egy izgalmas hangzik. Zsolt Balázs, köszi szépen a részvételt. Találkozunk egy hónap múlva, amikor a következő olvasókiradással érkezünk majd hozzátok. Ha most csatlakoztatok volna be a folyamatba, akkor a leírásban megtaláljátok a korábbi alkalmaknak részben a videóit, részben pedig azokat a szövegeket, amiket olvastunk. Tehát az összes szöveg, ami eddig elolvasásra került, az szintén elérhető. Mondom még egyszer, a leírásban megtalált az összes elszükséges link. Mindenképpen iratkozz fel a csatornára, ha még nem tetted volna, meg lehetőség szerint használj egy lájkot vagy egy diszlájkot, hogy részben a véleményed kifejezd, illetve pörgesd az algoritmust, illetve ha bármilyen kérdésed vagy észrevételed van az elhangzottakkal kapcsolatban, akkor várunk a komment szekcióban. Ha megteheted, akkor kérlek, hogy fizess elő a Partizánra a Patreon felületünkön keresztül, ehhez a linket megtalálod a leírásban. Találkozunk ennek a műsornak a keretei között egy hónap múlva, addig is minden jót, ciao.